Mivel nagyon szeretitek a társasjáték bemutatókat, ezért egy olyan kooperatív játékot mutatok meg ebben a videóban, amiben egyszerűek a szabályok, így akár már 3 éves kortól is lehet vele próbálkozni. A kellékeket látjátok a képkockákon, igazából az alaptáblán kívül egy fatűzoltóautó és egy fadobókocka teszi ki a játékot. A lényeg, hogy a tűzoltóállomásról az égőházig kell eljutni minél gyorsabban, hogy ne a játék nyerjen ellenünk. Ha ez megtörténik, akkor leég a ház, és mi maradtunk alul. A játékosok sorban dobnak a kockával, és a szín szerint fordíthatják fel a lapkákat. Szerencsére van egy csengőjelecske is a dobókockán, így ha ezt sikerül dobni, akkor bármelyik utat felfordíthatjuk magunknak. A lényeg, hogy egybefüggően lehet eljutni a házig, de természetesen lehet kanyarodni is, így a felső sorból le lehet menni az alsóba, és ez fordítva is igaz. Ha sikerült rálépni az utolsó útszakaszra, akkor odaértünk a házhoz, és kezdődhet a tűzoltás. Mi nyertük meg a játékot.